Szentebé levente, Elaludt fejed alatt a fény. Versek Válogatás Felolvassa Bakonyi Orsolya Elaludt fejed alatt a fény Elaludt fejed alatt a fény, Azóta mezítláb követnek fák, Lépten nyomon, angyalul. Ránc arcomon összesimul Dávid és Góliát. Zúg az erdő, lágy szél madárként köröz, torkában Isten igéje. Mi ezt nem érteni mégsem. Halk ének jő, füvek vers éle szeliden fütyül. Megitt a lelkem a bor, a tinta. Óráimban mánusok intenek, édesem. Ne félj! Ember leszek majd egy bogár agyában, ha a tudomány nevében egyszer gombos tűznél. ne félj, majd azt álmodom, hogy szabadon szálló lepke vagyok, miképpen gyermeked is körötted a fényben ugrálva. Utó végül, szeretném látni szíved, hogy mi van benne, míg érintésed őrzöm. Szép álmokat viszek, s hordozok szüntelen, egy szerető kívánság birodalom, álmok szikrányi teljessége is, egyéb féleségek otthonában. Vajon ő volt-e, aki én vagyok, mit igaz lelkem keresett, vagy elveszett? Ott van-e? kérdezik utó végül. Altas el álmomban szétszóródom, erdő mélyén a ködben. Együtt játszunk, egyre azt képzelem, a mesztele revetkőzött fák alatt nappal és éjjel. Amikor félek, egyre csak kérdezem, azért szeretjük még egymást, ugye? Álmomban balerina vagy, én páfrányom vagy, erdő leszek nem soká újra. Lehet, te csöpnyi rügy, majd virág, majd ónix kikelet, csöndes éj, szép álom, korona, eget borító lepel leszel. Reményződ levelekkel érkezem, le gyökér rögökig, a csillagokig öltöztes fel. Álmomban szédítően forogsz, altas el. Én már önjelölt muzsik tudod, sosem leszek. Ahogy a szél köröz mind felett, magam is úgy teszek, körét telepszem. Aludj te is. Aludj el. Álmodban párzó szarvasok szeméből itas, Ahogy madarak torkában az ének szívednek támaszkodik, Az utolsó lobbanástól feltámadásig Mozog szájunk szüntele. Tudnot kell, Tudnod kell, hogy ez a csók nem egy üvegcse parfümben született, az bőröd illatában jött világodba, ott nevelkedett. Ölej át! Azt mondták nekem: Minden testnek saját nyelve van, kinek harangok, ha beszélnek, nem csak könyvek fertőztek meg. Szép lélek egyensúlyoz fölöttem, súlya hópihének, langy meleg, nyáresti szélnek. Kik beszélnek hozzám, valamit folyton felettetnek. Hogy a kórházakban betegek fekszenek, hogy a leszakított virágszállal nem hal meg a szerelem, ölej át, ölej a végtelenségig, érez szívemet, látod-e? Érzed már a madarak röpte, mennyire hasonlít hasunkban szétrebbenő pillangók szabadulásához. három majomhoz. Gyönyörű volt abban a délutáni napsütésben, ahogy a szellő játszott hajtincseivel, így hajával sokat babrát, cipőjének órahegyét is nézte. És akadozva, szinte suttogva beszélt valami pillangó Szerinte ezek épp a gyomrában vannak, és ez igenis biológia, nem puszta kémia. Aztán, ha nem hiszem, csak tegyem kezem a melkasára. Hornfoki hullámok tehetnek, csak ilyet gondoltam. Régi kalandregényekben olvastam már erről. Az embernek jobb vigyázni. Minden eshetőségre felkészülni, mert valami közeleg, ez egyszer biztos voltam benne. Magam sem tudtam, miféle erők üznek tánk belőlem. Mitől gyorsul légzésem? Egész vérkeringésem a fülemben harsogott. Testem forró lett, mint a Pompej láva a vezúv kitörésekor. Pontosan akkor, amikor kezem megfogta. A többi álomszerű volt testetlen lebegtem. És azon kérdésére, merre találja a három majomhoz szímzett kocsmát, már csak bódultan, kába vigyorral, szájam szegletében véletlenül fedeztem fel, majd mutattam meg, éppen előtte állunk. Köszönetképpen csókja lehelet finoman foszlott szét arcom előtt. A kocsma cégérén, odafönt, alig fejnyi magasan, három majom vigyorkott. A harmadik majom fölöttébb ismerősnek tűnt, így közelebb kellett lépjek, hogy a cégtáblába illesztett tükörben, két buhókás majom között aztán megláthassam magam. Maradtam tükör emlék. Ami a legjobb bennünk, az úgyis mindig kimondatlan marad. Önnön mélyében pihen, mint a gyöngy a tengerfenekén. Friedrich Hölderlin, Hyperion. Égi fény! Csillagpor lehettem volna rég. Szívedben béke, remegő pipacs, feltámadás, fényes ég. Verejtéktől ragadt vénrög alatt fekszem a földön hanyatt, hogy régen partra vetődtem vagy csak kidobtak, akár egy halat, meg nem tudhatom én. A tarka üledék, öntudat falat. Szerelmet hirdettem, adni szép új reményt, így lettem s maradtam, tüköremlék alak, régi új oltáron, tiszta szikra, köztes ég, kacat. Jaj, te nélkületség! Jaj, te! Jaj, te látod, de itt maradnak mindig. Itt maradnak a jó szavak, itt maradnak, mint a küszöbb házőrzőnek. Ahogy madarak tekintetében egy régi emlék. A költözés, hogy azt mondjam, hol a nap felkelte a csillagpille éjekről álmodik, ahogy a fák, a virágok állnak bölcsen csöndben, kitárt karokkal, mind-mind árván, kint az esőben. Pontosan olyan csodálatos a tisztaság benned. Megérintettél. Több volt ez nekem a látszellőnél, Menedékem otthona lettél. Rózsáid gondolkodnak lépteid töviskoszorújáról ugyanígy. Amikor asztalhoz ülök, hiányzik egy szék, a szemed az ének. Édes sóhajod meg a kezed. Esténként, morzsák fölött köröz, s játszanak velem könyvszeliden szökött és éhes torokszorító szórögök. Jaj, te! Jaj, te nélkületség! Mámor és őrület Ahogy visszafelé haladunk az időben, egymásba taposva az önnön jövőt, miként a gyom is. Azt mondja, hogy nem kell, és hogy... Nem gondolom, kicsi, drága, s talán meg sem éri. Hát nem, többé nem vásárol könyvet. Otthon rengeteg van belőlük, még azokat sem tudná végigolvasni. Ne értsen félre, azt mondja, ő értelmiség, és nagyon sajnálja. Ide jutott most már a város, ez a közösség is. Elég sajnos, azt mondja, hogy nem támogatják a művészeket, legfőképp a költőket. A festők és a szobrászok munkái azonban többet érnek. Reméli, tudom ezt. Az ember ugye bár vizuális típus, jobban elmereng a dolgok értelmén, ha mondjuk látja, amit látni akar. Ami érték, abba pénzt ver bele. De egy könyv versekkel példának okáért azt mondja, nem akar megbántani egyetlen és semmilyen költőt, azt mondja, de képzeljem magam most a helyébe egy hasonló gondolkodású, felvilágosult ember. Mit is mondhatna, vagy mit változtathatna azokon a közhelyeken termett dolgokon, ugyan minek is erőlködne. A jó verseket már régen megírták. A szeretet különbemlék. Hallanod kéne, amikor megszólálnak a virágok. Fejem fölött, amikor felhőjének el. Az emberek egyre többet beszélnek rólam, Neked azonban tudnod kell, az nem én vagyok. Te dacból falakat építesz, Messzi égbenyúló hegyek tetején a sűrű ködben laksz, mint a ma régi földre szálló dörgő hangú istenek. Én csak az elmúlástól féltelek. Az írások, a hagyomány, téged nem tanított. Ki elesik, annak nyújts kezet. A szeretet különbemlék. Egy napon bármivel emlegetni, mi volt, van és lesz, mit ember teremtett, nem lehet élj. És keres, és kutas, és szeretve légy, emlékezz. A végén még bármi lehetséges, ha a jóság világa te vagy. Magad írod, s megéled újra meg újra a legszebb meséket. Az ember viselt dolgai Az embernek az embernek ott vannak a viselt dolgai. A könyvek, amelyeket mások kidobtak, az elfeledett fényképek, a cipők, a hajad, a szád, a kezed, tied s enyém, a menedék is, földi kuckó, szép lábaink láncban, mások és sárban, a boltban megfizethetetlen árban. Testünk, ahogy egymástól kartávolságban ugyanarról álmodik, ahogy a szavak félszeg borotva éle táncra szólít. Ó, te lehúny szemű csók! Ó, édes álom! Te képzelt állapot! Illatod fűszál ének, megrészegít. Pohárban száraz vörösbor, zöld eszű az ölelésem. Felmentesz minden alól, naplóba zártál magaddal viszel. Hátra el tova, ahogy másképpen is. A kertet választom, és a könyvtárszobát, a hallgatak sétákat, a szótlan imát és a csendes üldögélést. Miért? Mert így lemérhetetlenül többet kapok abból, amire szükségem van. A magányban élt élet a nyilvánosnál határtalanul gazdagabb. Életemben magamnak akarok élni, nem pedig a nyilvánosságnak. Hamvas Béla Egyik álmomban, öregen és méltóság teljesen, hosszú őszhajjal kerültem a könyvlapjaira. Csendesen ballaktam sorok között, előre, hátra, el, tova, középkoron. Fiatalodtam, kamasz, kisgyermek, csecsemő, buborék, mosoly lettem. Egyik álmomban sokáig hallgattam, miután elbeszéltünk egymás mellett, ahogy másképpen is. Most már a kert és könyvtárszobám között, egyik álmomban, ahogy másképpen is. Lekopogó vannak még nyomok. Tüzek, jelek, kiengesztelések. Égbe fejbenézők, nézők, sötétet, fényt lekopogó minden tudók, hogy a fa a fához, és a kő a kőhöz legyen mérve, itt vannak még, akik mindig is velünk lesznek. A szépen szólók, élő formák, színek, ritmus teremtő, másként gondolkodók, hol a kör a karikában egyenest keresztben fel és alá jár, menjek be ki vagy szál alá, konok zord kövek titkai közé. Ami bennünk emberré vetemedett. A sebek egyszer mind begyógyulnak, de a hegekkel, azokkal a nagy és csúnya forradásokkal mi lesz? Idézett tőlem. Anyám haját teljes pompájában csak akkor láthattam, amikor esténként meg reggelente, lassan, komótosan a tükör előtt megfésülte. De szép volt Istenem, pedig korona sehol. És ez a néma rituálé igencsak megmaradt bennem. Egy letűnt, régen feledésbe merülő kor előtt így tisztelgett. Hiszen, azt mondja az írás, a nőknek azért kellett elrejteni hajfonatukat, egész fejüket, úgy eltakarni egy tincs, ki ne látszódjon, nehogy az angyalokat elcsábítsák. Vajon mi minden volt azokban az időkben dicstelen? Ami asszonynal főleg, de megeshetett. Hajkoronát dugdosunk, de mi végre? Valahol megállnak egyszer a fák is, ugrásra készen, mondta anya, amikor meghalt nagyanyám. Így temet a múlt, az asszonyt, a férfit. Évezredekig harcolt a világ az ellen, ami isteni. Most meg azt nem tudjuk megmenteni, ami bennünk emberré vetemedett.